Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Szerinted minden felnőtt férfi végez önkielégítést? És egyébként így a férfiak egyszerűen végzik az önkielégítést, vagy más dolgokat is belevonnak ebbe a folyamatba. Ugye ez egy nagyon intim terület, egy nagyon bensőséges terület, és nagyon keveset beszélnek a felnőtt férfiak erről a dologról. Nagyon sok minden másról szeretnek fecsegni, beszélgetni, megosztani, de ez a terület, ez egy kicsit olyan tabuszerű. És hogyha esetleg érdekel az téged, hogy mégis mit gondolnak a férfiak, mit csinálnak a férfiak, hogyan csinálják, és ugye ez az egész önkielégítés dolog hogyan kapcsolódik az a serdülőkorhoz, hogyan kapcsolódik a nőkhöz, hogyan kapcsolódik bele a társadalomba, és milyen problémák merülhetnek fel, illetve milyen megoldások lehetségesek, és illetve milyen részletek vannak ebben a önkielégítés témában, akkor tarts velem ebben a videóban, és sok mindent elmondjuk neked. Amit tapasztaltam, amit tanultam, amit hallottam, amit olvastam, amit megtudtam, azt most megosztom veled. Gyere és tarts velem, nézzük meg együtt. És hogyha érdekel ez a téma, akkor, vagy hasonló témák, akkor iratkozz fel a csatornára, ha pedig tetszett a videó, akkor majd nyomj egy lájkot, vagy akár most is. Köszönöm, gyere és tarts velem! Minden, ami gyönyörű, belül van, és a bensőnk magányt kíván. Megfigyelted már, hogyan szeretkeznek a nők? Mindig lehunják a szemüket. Tudnak valamit. Egy férfi nyitott szemmel szeretkezik, megfigyelő marad. Nem adja át magát maradéktalanul a tevékenységének, nem oldódik fel benne teljesen. Külső szemlélő marad, mintha valaki más szeretkezne, és ő csak nézné, mintha a szeretkezést a tévében látná, vagy a moziban. De a nők többet tudnak, mert ők sokkal finomabb összhangban állnak bensőjükkel. A nők mindig lehunják a szemüket, és akkor a szerelem egészen más gyönyört kínál. Osó. A szexualitás témakörét a még fennálló, de tabu-döntögető mozgalmak által már lassan megdőlni látszó patriarchális társadalmi felépítmény akarja uralni, és a férfiak szemszögéből magyarázzák legnagyobb részt. Ebből hiányzik az egyensúly, ezért torz, hamis és aberrált a kép róla. Hiszen az egyensúly hiánya, a tájékozatlanság, a szőnyeg alá söprés olyan elfojtásokat eredményez, melyek csak robbanás után, a baj megtörténte után válnak láthatóvá, ahelyett, hogy nyíltság jellemezné, és a megelőző edukatív hozzáállás által a legtöbb negatív és káros következmény egyszerűen létre sem jönne. A férfiak vagy büszkék a lingamjukra, vagy kisebbségi érzést táplál bennük, és persze lehetséges az a változat is, hogy egyáltalán nem foglalkoznak vele. A nagy többség nem beszél róla. Nem publikus a viszonya a lingamjával, nem beszél az önkielégítésről, a spermáról, és ugyanúgy nem kommunikál a női menstruációs vérről, vagy a fehér folyásról, a jóni illatos váladékáról, vagy a férfi előváladékáról, valamint a vizeletről. A férfi sokkal kevesebb érzelmet él meg, mint a nő, mivel az alapműködése ezt eredményezi. A férfi uralmi rendszer tehát háttérbe szorítja az érzelmeket, és ezzel együtt az érzelmi intelligenciát.
Miközben a társadalmi fejlődés egyre inkább megköveteli az érzelem alapú működést, így a túlzott racionalitás visszaszorulóban van. Elkezdtünk beszélni a folyamatainkról, az érzelmeinkről, a problémáink mélységéről, ami az igazságot is előhúzza, mint a fehér nyuszit a sötét cilinderből. Eközben az elavult politikai és a dogmatikus alapú vallási hatalmi rendszer próbálja visszapréselni a nyulacskát a kalapba. Nem veszik észre, hogy ez a sötét kalap szertefoszlóban van. A férfi uralom éppen ezekben az években dől össze. A szabadkőműves obeliszkek sorban eldőlnek, hiszen már csak a kórus hazugságok támogatják ezeket, és próbálják elhúzni a dőlési folyamatot a lehető legkésőbbre. A mindennapok során ez a nőket alávető és uraló szokások eltűnésében mutatkozik meg. Egyébként a férfi uralmi rendszer egyik sarokbástyája a pornóipar éppen, mely úgy mutatja be a szexuális magatartás formákat, ahogyan soha nem is létezett, vagy ahogyan kóros formában volt jelen mindig. Ez fizikailag elnyomó, erőszakos, fallikus, a durvaságot és a megalázást normális színben feltüntető irreális képet felépítve és átadva. Erre pedig 80%-ban a férfiak a vevők, míg a 20% női befogadó kereslet sem ezt nézi és keresi, hanem az érzelmi és egészséges ábrázolást a szexualitásnak. Nagyon sokat hallom az abuzált nőktől, hogy partnerük meg volt győződve arról, hogy a durva, megalázó, erőszakos szexualitást kell nyújtania, mert a pornófilmekben ezt látta. Hát nem. Kedves 10-12 éves fiú-gyermek érzelmi szintjén megrekedt kisfiam. 20-30-50 éves sörivó, focibolond, tévékonzolon függő mamlaszom. Nagyon félresiklottál. 2015-től egyre több nő elégelte meg a férfi elnyomást és erőszakot a munkahelyen és a családban. Összeszedték a bátorságukat, és egyedi kis mécsesekként egyre több világosság gyúlt a sötétségben. Aztán ezek a mécsesek elkezdtek összekapcsolódni. Ilyen összekapcsolódás volt a MeToo mozgalom is. Tehát haladunk, fejlődünk, gyógyítjuk magunkat. Ennek alapfeltétele a megbocsátás és a továbblépés. Ez egy lassú és nehéz út és folyamat. De végre belekezdtünk. A tantra fénymag egyik fő feladata az ilyen természetű elakadások oldása, a lelkisebek gyógyítása és a férfiak és nők közötti fényévnyi távolság csökkentése. Szépen haladunk, de mint már említettem, ez lassú gyógyulási folyamat, így csodák nincsenek benne. Sok türelem, kitartás viszont igen, jobbítási és javítási szándék és erő a megbocsátáshoz még inkább. Ennek tudatában, a felelősség felvállalásával és mind a nők, mind a férfiak oldaláról egy összefogási és együttműködési szándékkal tudunk közösen kijönni a fájdalmakból és a sötétségből. Ennek jegyében szeretném folytatni a gondolataimat, és meghívni téged, hogy tarts velem a továbbiakban is, ha már eddig együtt eljutottunk. Tehát bármit hallasz tőlem, az a segítés szándékával születik meg belőlem, ezt ne feledd, amíg követed a történést. Erről a témáról kevés tartalom érhető el. A férfiak ezt kevésbé publikálják, mint mondjuk a szexualitásuk többi részletét. És persze az a bizonyos többi részlet is gyakran nem fedi a valóságot. De vajon minden férfi maszturbál? És a szólószex vajon szabaddá és kielégülté teszi a férfiakat? A férfi önkielégítés vajon csak a dolgok kézbevételét jelenti,
vagy kivételes esetekben a pitében való megmártózást is. Az önkielégítéssel kapcsolatos legfrissebb, kiterjedt tanulmány szerint a férfiak több mint 90%-a maszturbál. De mikor és miért csinálják? Éjszaka lefekvés előtt, mert egyrészt akkor van rá idő, másrészt így nyugodtabban alszanak. Reggel nyitásként, napüdvözletként, amolyan előre felszabadító érzéseket adva maguknak. A stressz és a szorongás kezelésére. Így tudnak jobban összpontosítani a feladataikra. Természetesen magáért, a gyönyörért. A heti 2 hét alkalom felett pedig függőségként, kényszerből. A partnerrel rendelkezők vagy párkapcsolatban élők amolyan gyors nassolás vagy hiánypótlás céljából. Vagy a partner előtt a nemi élet szerteágazóbbá tételére. A szándéktól, a hozzáállástól, a helyzettől függően 5-10 perc, 30-40 perc, vagy akár 2 óra is lehet az önkielégítés tartama. Az öngyönyör szerzésének kiterjesztésére vajon a lingamon felül más erogén területek is szóba jöhetnek? Néhány férfinál igen. Legtöbben, közel 50% a mellbimbókat is ingerli, majd szóba jön még a combok belső oldala, a herék és a herezacskó, az alhas, az ajkak, a nyak, a fül, a szájüreg. Gyakran dúdosság olyan helyekre, melyek a hüvelyt jelképezik. Vannak hüvelyt imitáló szexuális eszközök, de vannak a pillanat hevében talált póteszközök is. Csövek, lyukak, ételek, és ennél perverzebb hasonlások is. Nagyon megosztó, és vagy nagyon kedvelik, vagy teljességgel elutasítják a végbél környékét, és a végbélen keresztül a P-pont, a prostata ingerlését. Sokan titkolják és szégyellik az anális izgatás örömeit, amit adnak maguknak, vagy amit szeretnének megkapni a partnerüktől. Sokaknál az ejakulációval egy időben a herezacskó húzása, a gát ingerlése, a prostata masszírozása vagy a mellbimbók csípése fokozza az orgazmus érzését. Mindezekhez külső és belső álló és mozgó képek segítik hozzá őket. Leggyakrabban ezek a pornóból jönnek, a korábbi magazinokat felváltották a filmek, majd az online képek és videók, vagy az éppen élő kamerákon keresztül nézhető lányok. Tükörben önmagukat néző és maszturbáló férfiak szinte nincsenek. A legtöbb tinédzser fiú, amikor felfedezi az önkielégítést, akkor még alig felkészült, nincs tapasztalata. Ez miatt nagyon belső és nagyon egyéni az egész folyamata számára, tehát egyedül van, önmaga számára kialakított intim környezetben. Ám ez bármelyik pillanatban megváltozhat, ha a család valamely tagja hazaérkezik, vagy benyit a szobába. Ez miatt sokan gyorsan és hatékonyan akarnak túlesni rajta, amihez hozzájárul a férfi biológiai lelki felépítése is. Mire párkapcsolatba kezd és női partnerrel szexelne, addigra sokaknál már a korai magomlés rögzül az idegi működés folyamatokban. Szinte reflexé válik a gyors ürítés. A korai magömlés a legtöbb férfinál jellemző, és csak tudatos figyelemmel és a fejlődés szándékával lehet normális szintre visszaállítani. Ez azonban már a szexuális kultúra témaköréhez kapcsolódik. Az önkielégítés a férfiaknál a tinédzserkori környezet és lehetőségek miatt ezért rövid ideig tart, és a gyors és hatékony kielégülést kondicionálja.
majd átlépve a felnőtt, független és zavartalan környezetbe, már csak a tudatosabbaknál hozza magával a gyakorlás szükségességét a lelassulás és minőségi tétel irányába, az önismereti fejlődés magasabb szintjei felé. A nők érzelmi alapon működése és biológiája magával hozza, hogy szexualitásuk és önmagukkal való kapcsolatuk mélyebb és minőségibb, mint a férfiaké. A nők esetében azonban nehezebben tanulható meg a gyönyör elérése. Pontosabban fiatal korban, 12-14 éves kor között még viszonylag könnyen megtanulható, de később egyre nehezebb, majd úgy 20-25 éves kor után már csak nem lehetetlen. Így azok a nők, akik nem fedezik fel testüket, gyönyörüket, önkielégítésüket fiatal korban, azok felnőtt korukra kizárhatják teljesen magukat az orgazmus eléréséből és megtapasztalásának érzéséből. Azok viszont, akik megtanulják, azok több orgazmust is megélhetnek egymás után rövid időn belül. A női test és biológia így működik. Ez a női természet. A férfiak ezzel ellentétesen, szinte reflexzerűen alkalmasak csekély gyakorlás után az orgazmusra, és azzal együtt az ejakulációra. Viszont egyetlen orgazmus és a vele járó magömlés után csak órák, vagy akár napok eltelte után képesek ugyanarra az orgazmusra és teljesítményre. A magömlés nagy életenergia veszteséggel jár, mint a kondenzátorok kisütése. Utána sokáig tart az újratöltés. A férfi magja a több millió ivarsejt miatt nagy energiahordozó, de előállításához is sok biológiai energia szükséges. A magömlés veszteséget jelent magban és életenergiában. Ez a veszteség depresszív működést hoz magával. A letöltődés bár bizonyos női orgazmusoknál is jellemző, de a férfiak letöltődése sokkal nagyobb energiaveszteséget jelent, mint a nők letöltődő orgazmusa. A depresszív szakasz 4-24 órával a magömlés után következik be. A mániás és szexfüggő napi több magömlést produkáló férfiaknál komoly életenergiavesztés tapasztalható, ami letargiát, energiahiányos életérzést, korai öregedést és halált von magával. Persze itt is igaz az, mint a többi káros függőség esetében, hogy egyéni szinttől függ, hogy ki meddig él, mikor éri el a halál időpontját. A sok életenergiával rendelkezők napi 2-3 vagy több magömléssel együtt is megélhetnek magasabb életkort, de azért ők is megérzik a magömlés okozta energiaveszteséget. Ám aki kevesebb életenergiával rendelkezik és sűrűn onanizál, az hamarabb hal meg, mint ha ritkábban ejakulálna. Érdemes ennek utána nézni és tájékozódni ezen a területen. Tehát aki nem hiszi, járjon utána. Azonban van egy komoly lehetőség. A férfiak is képesek a multiorgazmusra, akár a nők. Vagyis rövid időn belül megélhetik az orgazmust egymás után 10-szer, 20-szor, 100-szor is. De a férfiaknál ennek megtanulása és elsajátítása sokkal nehezebb, mint a nőknél. Mert a nők nem ejakulálnak úgy, mint a férfiak. Persze a nőknél is van ejakulációs orgazmus, de az nem jár sok millió ivarsejt elvesztésével, így nem jár nagy mennyiségű életenergia ürítéssel, mint a férfi ejakulációnál. Ha azonban a férfi képes olyan tudatállapotot elérni, mely során képessé teszi magát a magömlés és az orgazmus szétválasztására, akkor lehet bármennyi orgazmusa egymás után. A magömlés elkerülésével megoldhatja az energiavesztést. A férfi multiorgazmusa nem azonos a magömléses orgazmus érzetével. Másabb. Tisztább, lelkileg mélyebb, de testileg finomabb és kevésbé intenzív. A férfiak tehát megtanulhatják a multiorgazmust, ám ehhez magmegtartókká kell váljanak, vagyis spermájukat bent kell tartaniuk az orgazmus alatt.
Általában ezek a folyamatok és képességek tudatosítási technikák gyakorlásával sajátíthatók el. A tantra jóga és a kundalini jóga által érhetőek el ezek az állapotok. Persze mindig voltak alternatív tanítások, de legismertebbek a jóga módszerek. A magmegtartás által a szexuális együttlét elnyújtható, minőségibbé tehető, így mind a nő, mind a férfi több orgazmust megélhet általa, mint a hagyományos együttlét során. Emellett kicsattanó életenergiával is felvértez, így az élet minden területén energikusabbá és kreatívabbá válhat a férfi általa. A különböző testzárak és a fizikai test tartásai és pozíciói, valamint a tudatállapot emelése szükséges hozzá. Azonban ez nem mindig elegendő, sőt legtöbbször ez kevés a multiorgazmus eléréséhez. Az egyik kihagyhatatlan és nélkülözhetetlen összetevője a férfiak multiorgazmusának a kundalini felébresztése és aktiválása. Ez is a jógán és a tudatosság emeléséhez szükséges meditációs technikákon keresztül valósulhat meg. Mindez időt, türelmet és sok-sok gyakorlást jelent. Azonban nagyon megéri elsajátítani mindezt, hiszen életerőt, gyönyört, hosszú életet és egészséget adhatunk önmagunknak általa. Köszönöm, hogy velem tartottál. Legyen fénnyel telő a napod, ölellek, Krist. Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.